Kedves Niki és Zoli, ilyenkor mindenki egy szép ajándékkal kedveskedik az ifjú párnak. Én azonban jelképesen egy üres, tiszta lapot adhatok a ti számotokra, amelyen az első mondat így kezdődik. A köteles család története. Több mint 4 évet vártunk erre a pillanatra, a mi életünk egyik legszebb napja. Ha körültekintek most magam körül, boldogság áraszt el a szívem. Úgy érzem, egy álom vált valóra, hogy itt állunk ebben a pillanatban, egymás előtt, és összekötjük életünket. Először találkoztunk 4 évvel ezelőtt a Budapesti Arénában, 11 órakor, és 5 órán keresztül beszélgettünk. Nem hittem volna, hogy ez fog történni velünk. Egymásba szerettünk, annak ellenére, hogy sok mindenben különbözünk egymástól, és ezzel egy rendkívüli dolog vette kezdetét. Már az első találkozáskor éreztem, hogy veled minden más lesz. Így is lett. Csodálatos vagy. A legjobb társam, amit kaphattam magam mellé. Szeretem és tisztelem benned a szorgalmad, a kitartásod. Büszke vagyok rád, hogy oly sok mindent elsajátítottál, hogy soha nem adtad fel a céljaid. Amit szeretek benned, hogy mindig mosolygok, rád nézek, megnevetted, sosem lehet unatkozni melletted, féltesz, vigyázol rám. Köszönöm, hogy megtanítottál arra, hogy sose hagyjam fel, mindent el tudok érni az életben, amit csak akarok. Köszönöm, hogy támogatsz, mellettem vagy, jobban rosszban. Köszönöm, hogy mindig figyelsz rám, maximálisan támogatsz, kedvemben jársz. Köszönöm a sok-sok mosolyt, kedvességet és az eddig eltöltött időt, a rengeteg élményt és emléket. Köszönök mindent és ígérem, hogy jó férjed leszek, mert megérdemled és igyekezni fogok, hogy megérdemeljem. Ígérhetném, hogy szófogadó, csendes feleség leszek, de úgysem leszek. Ígérhetném, hogy sosem fogok rád haragudni, de úgyis fogok. Ígérhetném, hogy mindig figyelmesen meghallgatlak, de úgysem foglak. Viszont azt ígérhetem, hogy nyitott leszek rád, és a veled kapcsolatos dolgokra társad és támaszod leszek, amikor arra van szükséged. Ő gyermeked édesanyja. Lásd benne mindig azt a nőt, akibe beleszerettél. Vigyázz rá, és légy támasza a nehéz napokban is. Őszintén szeresd életed végéig. Egész életünkben törekszünk valamire. A szépre, a jóra, a tudásra. És mindarra, amiben kiteljesedhetünk. És törekszünk arra is, hogy méltó párt találjunk magunk mellé, a másik felünket.
mert akármit is érünk el az életben, az nem lesz tökéletes, csak ha azt át tudjuk élni valakivel.